Üdvözlünk minden kedves résztvevőt, köszönjük, és nagyon örülünk, hogy csatlakoztatok ma este hozzánk. Látunk sok ismerős arcot, és látunk új arcokat is, és mindkettőnek nagyon örülünk. Köszönjük a bizalmat, és igyekszünk tömörek és érthetőek lenni. Az előadás végén természetesen lehetőség lesz feltenni kérdéseket, és amennyiben az előadás során valami nem teljesen egyértelmű vagy érthető. Engedjék meg, hogy röviden bemutatkozunk. Én Jakoleva Tamara vagyok, ő pedig Márta Sher, és mi vagyunk a Sher Európai Rehabilitációs Központ társalapítói. A Sherben olyan gyermekekkel és fiatal felnőttekkel foglalkozunk, akik neurológiai, anyagcsere vagy genetikai rendellenességben, vagy ismeretlen eredetű pszichomotoros késésekben szenvednek. A csapatunk gyógytornászokból, konduktor és logopédus kollégákból van. Nagy figyelmet fordítunk arra, hogy családközpontú terápiát biztosítsunk, és komplex megközelítéssel álljunk hozzá a kezelésekhez. A mai előadást interjú formában terveztük, összegyűjtöttük a leggyakoribb kérdéseket, amiket kapunk a szülőktől a függőleges pozicionálással vagy támogatott állítással, többféle kifejezést tudunk használni ma, és ezekre Márta válaszolni fog, úgyhogy javaslom, hogy vágjunk is bele. We can start. I give you word, Márta. Okay. Hello. So my name is Márta Sher, like Tamara already said. I'm a physiotherapy coordinator in Sher Rehabilitation, and I'm working with children with developmental delays for over 12 years now. Márta is üdvözlöm mindenkit, ő Márta Sher, és a Sher Európai Központban ő fizioterápiás koordinátor. 12 éve foglalkozik fejlődési problémákkal küzdő gyerekekkel. During my working years, during those 12 years, I noticed that topic of supported standing and standing in general of children with problems, with motor problems, cannot stand alone, is always a problematic topic and very interesting for parents and specialists. Ezek az évek alatt azt vettem észre, hogy a támogatott állítás és általában az önállóan állni nem tudó gyermekeknél ez a téma mindig nehéz, de érdekes is mind a szülők, mind a szakemberek számára is. This is the reason why we decide to make this meeting and bring you closer to the topic. Ez az oka annak, hogy úgy döntöttük, hogy összehozzuk az előadást, és közelebb tudunk önöknek. I will speak from perspective of pediatric physiotherapist, and I will answer most common questions asked by parents. But please keep in mind that each child should be consulted individually, as we are providing here only general information on the topic regarding this group of patients. A gyermekfizioterapeuta szemszögéből fogok beszélni, és a szülők által leggyakrabban feltett kérdésekre fogok válaszolni. Kérem, ne feledjék, hogy minden gyermekkel egyénileg kell konzultálni, és ebben a témában csak általános információkat adunk erre a betegcsoportra vonatkozóan. Yes. I would like to start now our presentation. Elkezdjük a prezentációt. And I would like to just once again ask everybody to mute their microphone, and then on the end we will have time to answer all the questions, additional questions which were not submitted before. És még egyszer szeretnék megkérni mindenkit, hogy kapcsolja ki a mikrofonját, hogy jobb legyen a hangminősége, és a végén, hogyha még maradnak kérdések, akkor a chatbe be lehet őket írni, és akkor megválaszoljuk, hogyha az előadás során nem kaptuk választ. Yes. So these are the most common questions which I'm receiving at work from parents. Some of them we also received in our registration form. Tehát ezek a leggyakoribb kérdések a támogatott állítással kapcsolatban, amelyeket naponta a munkákban kapjuk a szülőktől. Ezek közül néhányat az eseményben található űrlapon is megkaptunk, hogy miért kell állni, mennyire hosszan kell állni, mikor kell elkezdeni állítani a gyereket, hogy lehet elősegíteni őket. And we will start from the very beginning, which is why to stand. And I believe...
sorry. Amit fogunk kezdeni, az, hogy miért is előnyös, ha a gyerekünk áll. Yes. And I believe that many of you already know this poster, saw it in many places, translated to Polish, Hungarian, English, etc. Azt hiszem, hogy sokan látták már ezt a képet, és több nyelvre is le van fordítva, lengyel, angol, lehet, hogy magyarul is van valamilyen alternatívája. Véleményem szerint nagyon jól mutatja be az állítás elsődleges előnyeit. So yes, in my opinion, it represents very good primary benefits of standing, starting from improving function of our internal system like circulation, digestion, pulmonary system, which work more efficiently in a vertical position. Tehát az elsődleges előnyei közül a belső rendszereink, mint a vérkeringés, az emésztés, a tüdőrendszer működésének javítása, amelyek függőleges helyzetben hatékonyabban működnek. And I would like to give very simple example, which everybody experience in their life. So when we are sick and there is a longer period of time when we stay in bed. És nagyon egyszerű példaként lehet említeni azt az időszakot, amikor mindannyian megtapasztaljuk az életünkben, amikor megbetegszünk, és hosszabb ideig ágyban kell feküdnünk. Our hands or legs might get swollen, we feel weaker, we sometimes have constipation. A kezeink, meg a lábaink is, más testrészeink is megduzzadnak, gyengébbnek érezzünk magunkat, gyakran tapasztalunk székrekedést. And as soon as we can once again get up and start to function more in vertical position, stand, walk, all these symptoms are slowly going away. És ahogyan csak elmúlnak ezek a tünetek, és a betegségből meggyógyulunk, és aktívabbak leszünk, és fel tudunk kelni az ágyból, és a tünetek meg nagyon gyorsan eltűnnek. This is, I can say, how gravity is helping us with working of our body. Így a gravitáció segít nekünk a testünk működésében. But there are also less obvious benefits of which we don't think because we get it as I would say, gift with our health and ability to walk and stand independently without any problems. Az állásnak vannak kevésbé nyilvánvaló előnyei is, és amelyikre nem gondolunk, mert ajándékként kapjuk őket az egészségünkkel és a normál állásra és járásra való képességünkkel. And I'm speaking here about bone density, proper shape of our bones even, and social interactions which we are able to participate thanks to this that we are walking and standing independently. Ezek például a csontsűrűség növekedése, a csontjaink megfelelő alakja is, és a társadalmi interakciók, amelyekben azért tudunk venni részt, mert tudunk állni és járni. And I would like to give here one more example, which I hope you will be able to imagine. Imagine not putting weight on your feet ever. Do you think they will grow or they will stay in a relatively small size? Még egy példát szeretnénk hozni, és ehhez használni kell az elképzelésünket. Képzeljük el, hogy soha nem terheljük a lábunkat, és gondoljátok, fognak-e nőni egyáltalán. Yes, we see this very clearly with in children with hemiplegia who don't have access to proper therapy. That the affected side, which is less used side, is often not growing and it's shorter. Ezt gyakran látjuk a hemiplégiás gyerekeknél, akinek nincsen hozzáférése a jó terápiához. Az érintett oldal, amelyiket kevésbé használják, nem nő annyira jól, mint az egészséges, és sokszor rövidebb és kisebb. Then think about the child who cannot get into the level of his friends who are standing and walking. How often friends will go on the floor, lie down on the floor and speak with the child, interact with the child. Aztán gondoljanak a gyermekre, aki nem tud egy szintre kerülni az álló és járó barátaival, milyen gyakran ők fognak lefeküdni hozzá a földre, hogy beszélgessenek vele és játszhassanak vele. Probably not too often. And by putting child in a standing frame,
we put them into the society, I would say. Valószínűleg nem túl gyakran, és hogyha adunk ennek a gyereknek egy állítógépet, akkor a társadalomba is jobban be tudjuk illeszteni őt. Then there is a question, when should we start standing? A következő kérdés akkor, hogy mikor kell elkezdeni az állítást. And again, I would like to remind that each child should be approached individually. And what we do is adjusted to their needs. But the general rule is that the children from level GMFCS 5 or 4, and these are the children which are not predicted to be standing or walking independently in the first few years of their life, we start around 1 year of age. Ismét arra kérjük Önöket, hogy ne felejtjék, hogy minden eset egyedi megközelítést igényel, és minden gyerekkel külön kell foglalkozni és konzultálni, de az általános szabály az, hogy a 4-es és 5-ös GMFCS szintű gyermekeknél, tehát azoknál a gyermekeknél, akiknél nem várható, hogy önállóan állni vagy járni fognak az életük első pár évben, 1 éves koruk körül kezdjük el. And of course, we are speaking about supported standing, where all the body parts are fixed in a proper standing frame, where the child will not get harmed and cause more problems. És a támogatott állításról beszélünk, amely a testüket és az összes ízületüket semleges helyzetben tudja biztosítani, hogy ne okozzon semmilyen sérülést. In our center, I can actually say how we start in here. It looks like this, that we start first from exercises which are giving the child experience of putting weight on their legs. A mi központunkban úgy kezdjük el az állítást, hogy olyan gyakorlatokat adunk a gyereknek, amik lehetőséget adnak neki megszerezni ezt a tapasztalatot, hogy valamilyen súlyt a lábára helyezzük. We used weight bearing of lower extremities in different positions, like side lying, for example. We use therapeutic ball, where we can control how much weight child can put on their legs, and then just standing frame. Először használjuk a súly áthelyezést oldalfekvésben, használjuk a terápiás labdát, ami lehetőséget ad szabályozni, hogy mekkora súlyt, milyen sok súlyt helyezünk a lábakra, és majd csak utána az állítógépet. And important is also to remember that many times before the standing frame, child would need specialistic equipment like AFOs or other ortheses which will secure their feet, and then they can be placed in standing frame. Azt is nagyon fontos figyelembe tartani, hogy sokszor még az állítógép előtt szüksége lehet gyereknek ortopédiai eszközökre, ami korrigálja a lábait meg a talpait, az lehet fix vagy mozgófokás ortézis. And then the question of parents is how we can support child in a proper standing, because for me that's obvious that not everybody knows about existing of standing frames, or how actually to manage child in a bit harder condition to put in a proper standing. Egy gyakori kérdés a szülőktől az, hogy lehet támogatni gyereket a helyes állításban, a helyes helyzet megtartásában. Sokszor nem tudják, nem is ismerik az állítógépet, és nem is tudják, hogy vannak ilyen eszközök. Sokszor olyan állapotban van a gyerek, hogy nehéz elképzelni, hogy őt be lehet tenni állítógépbe. And there is a variety of standing frames available on the market, and parents are not responsible for knowing which one is proper for their child. Nagyon sokféle állítógép kapható a piacon, és ez nem a szülők felelőssége, hogy tudják, melyik a megfelelő az ő gyermekük számára. Specialists working with the child should have the knowledge and expertise to advise the best choice. A gyermekekkel foglalkozó szakembernek rendelkeznie kell azzal a tudással és szakértelemmel, hogy tanácsot tudjon adni a legjobb választáshoz.
And I would say that almost always, and in my opinion, it's the best way to try before you purchase the standing frame, to try it with the child. Gyakran, de lehet mondani azt is, hogy kb. Mindig szükség van arra, hogy a vétel előtt kipróbálják az eszközt a gyerekekkel. Yes. Here on the pictures you can see many different standing frames with the option to tilt them backwards or forward. A képen többféle állítógép látható, amelyiken lehetséges a dőlésszög beállítás, az alsó és az alsó végtagok abdukciója, az előső és hátsó támasz, és a gyermek igényéhez igazodó több szinten is beállítható állítógépek. We can also adjust in some of them abduction in the lower extremities, which is important when there is any hip problem. Tehát az alsó végtagok abdukciója akkor fontos, hogyha van bármilyen csípő problémája. And there are standing frames with back support, front support. És az előső és hátsó támasz is lehetséges beállításban. And the ones which, and also ones which we can adjust position of basically almost every joint. És olyanok is vannak, ahol szinte minden izületet be lehet állítani és be lehet támasztani. And we need to remember that the more severe condition of the child is, more specialistic standing frame should be. Nem szabad elfelejtenünk, hogy minél súlyosabb, minél komolyabb a gyermek állapota, annál speciálisabb állítógépre van szükség. Which means that we have many options to adjust the tilt, adjust the position of the trunk, of legs. Ami azt jelenti, hogy több lehetőségünk van a dőlésszöget beállítani, a törzstámaszokat beállítani, a lábokat. Yes. And then when we already get through it and we have this standing frame at home, there is another question, how long we should stay and what is the protocol? És amikor ezt már mind megtettük, és már otthon van az állítógép, és csak használni kell, a következő kérdés az, hogy mennyi ideig, és milyen protokoll szerint kell használni. So the standard practice is 2 times 45 minutes per day, 7 days in a week. A szokásos gyakorlat az naponta 2-szer, 45 perc, és 7 napot a héten. And of course, we need to take in accounting how child is managing standing position. And often we start from shorter periods of time, and then we increase gradually to the full extent of the standing. Természetesen azt is figyelembe kell vennünk, hogy a gyermek mennyi ideig bír állni, és gyakran rövidebb időtartamokkal kell kezdeni, és fokozatosan növelni. And very helpful is when we have available standing frame in a school or kindergarten, because as we all know, there is no 100 hours in a day, and often we come from work tired. Children are tired after school, so already making standing program in school or kindergarten is very helpful for parents, and it doesn't put so much pressure that you have to do everything after school. Nagyon hasznos az iskolában vagy az óvodában, hogyha van állítógép, mert ugye senkinek nincsen 100 órája a napban, és nagyon sokszor hazaérünk fáradtan a munkából, gyerek fáradtan az iskola után, és nagyon jó segítségnek tud lenni, hogyha már az óvodában letöltötte, vagy az iskolában ezt az állítógépes időt. És nem otthon kell minden szülőnek. Mm-hmm. And then there is a question, what we do when there is already some hip problem? Egy másik nagyon fontos és gyakori kérdés, hogy mit csinálunk olyankor, hogyha vannak bármilyen csípő problémák a gyermeknél. Is it allowed to stand? When it's allowed to stand? How it's allowed to stand? Lehet-e állni? Mikor lehet állni? Hogy lehet állni? So I have to admit that this question is appearing more and more frequently. We often have children with hip subluxation in different degree, or unilateral or bilateral hip dislocation. Be kell vallanom, hogy ez a kérdés nagyon gyakran felmerül. Gyakran van olyan gyermekünk, akinél különböző fokú csípő szubluxáció, valamint 1 és 2 oldali ficam van.
And what we can do in this situation is first, we need to determine the status of the hip. So what is actually going on? Mit lehet tenni ebben a helyzetben? Az első lépés az az, hogy a csípő aktuális állapotának meg kell határozni őt, az állapotát. Big advantage is to compare LTG from previous years to see the progress of the deformity and how fast the deformity is progressing. Nagy előnyt jelent, ha ezt össze tudjuk hasonlítani az előző évek röntgenjával, és meg tudjuk állapítani, hogy a változások előre haladnak-e, és ha igen, akkor mennyire gyorsan. Yes. And there is many studies which are showing that standing in abduction have very positive influence on hip development, decrease migration of the head from the joint, and also keep the range of motion of the joints. A tanulmányok kimutatták, hogy az abdukcióban való állás pozitív hatással van a csípőízület fejlődésére, valamint a migráció százalékos arányának csökkenésére és az ízületek mozgás tartományának megtartására. That's why with children which already have some hip problems starting or it's more severe, we use only standing frame which is possible to adjust the angle and hip abduction. Tehát, hogyha a gyereknél vannak bármilyen csípő problémák, akkor olyan állítógépet használunk, amelyiknek megvan a dőlésszögbeállítás és az abdukció lehetőség. And obviously priceless is cooperation with a doctor, therapist, doctor and orthotic specialist, as we need to secure children feet with AFO and know the further steps. Is there a surgery plan? Is there an intervention like Botox? Or a muscle anatomy plan as well. A felbecsülhetetlen az orvosokkal és az ortopéd műszerésszel való együttműködés, mivel a gyermeklábát sokszor ortézisben vagy más megfelelő ortopéd eszközben kell rögzíteni, és további lépéseket kell tenni, mint például tervezett műtét, botox injekció vagy más beavatkozás, amelyek szükségesek a csípő elmozdulásának megállításához. Currently in our center, we have children with dislocated hip and also planned surgeries in the future. Jelenleg is foglalkozunk a központunkban olyan gyereknek, akinek a csípője kificamodott, és tervben van a műtét közeljövőben. And how we try to prepare them is we put them in standing frame already with the dislocated hips in tilted position. The way they don't put the weight on their legs. Úgy készítjük fel, hogy abdukcióval állítógépbe helyezzük, és az állítógépet megdöntjük úgy, hogy elkerüljük az alsó végtagok terhelését. Very important is to observe if the child is not in extreme discomfort, if we are not abducting legs too far. Nagyon fontos, hogy figyeljünk a gyermekre, hogy ne okozzunk neki kellemetlenséget, és ne okozzunk extrém korrekciót. And the goal of this standing, I would say, it's almost standing because actually child is in this position, is to elongate all the structures around the hip. A cél ilyen állításban, majdnem fekvésben, hogy a csípőizület körüli struktúrákat megnyújtsuk. Place body in a general extension, so extended trunk, extended legs. A testet teljes nyújtásba helyezzük, tehát egyenes háttal, egyenes lábakkal. And then also, which is something what nobody actually think about, but child, thanks to that, is also getting used to the new equipment, and thanks to that, work after surgery will be as much easier. És még egy dolog, amire sokszor nem gondolunk, az, hogy a gyerek megismeri az eszközt, elkezdi megszokni, mivel a műtét után napi szinten kell majd használnia. What is also important is to remember that when we place children in standing frame, with dislocated hip or with I would say good hips, we place the joints in a more physiological position.
Amire nagyon fontos emlékezni, hogy amikor a gyereket behelyezzük az állítógépbe, attól függetlenül, hogy csípőficamos vagy egészséges csípőjű, az ízületeket a fiziológiás helyzetbe helyezzük. Sorry, there is something wrong with your internet and it's breaking. Marta? You're disappearing. Good. Okay, now it's better. Yes, sorry. Okay. So also their muscles are in a more physiological position. Tehát az izmok is jobban fiziológiai helyzetbe kerülnek. And thanks to this, we can use techniques like electrostimulation more effectively because muscle is in optimal length, so it can work optimally. És ennek köszönhetően erősebb terápiás eszközöket használhatunk, mint az elektrostimuláció például, mert mivel ki van nyújtva az izom, jobban működik, jobban lehet aktivizálni. And now there will be few questions which we got from our registration form. And the first one is if my child doesn't have head control, can we stand? Most pár kérdés következik, amit az űrlapon keresztül megkaptuk, és az egyik például, mint hogyha a gyerek nem tudja tartani a fejét, lehet-e őt állítani? And answer obviously is yes. A válasz természetesen igen. Children with no head control will often not reach physical independence in many areas of their life. That's why it's crucial to let them develop mentally and sustain good body position. Tehát a fejkontroll nélküli gyerekek gyakran nem érik el azt a fizikai függetlenséget az életük számos területén, és ezért kulcsfontosságú, hogy mentálisan fejlődjenek és jó testi kondíciót tartsanak fenn. And standing frame definitely can help in that. És az állítógép ebben határozottan tud segíteni. And of course, we need to remember that the standing frame have to support child basically everywhere. Hold the trunk, hold the head, hold the legs, just for the child to be able to reach maximum function. Természetesen emlékezni kell arra, hogy minden testrészt meg kell támasztani, ami a biztonságos álláshoz és a funkciók maximalizáláshoz kell. A törzs, a lábak, a kezek, a nyak. Now, my child cannot roll, crawl, nor sit independently. Can we stand? Következő kérdés az, hogy a gyerek nem tud forogni, nem tud mászni, nem tud ülni önállóan. Lehet-e őt állítani? And here I would like to encourage you, if you have power, to go on the floor. Make a push-up on the floor. Then do the same push-up, but just against the wall. And think about which one is easier. Meg szeretnénk kérni önöket, hogyha még van erejük, akkor csináljanak egy fekvőtámaszt a földön, és aztán még egy fekvőtámaszt a falnál támaszkodva, és mondják meg, hogy amelyik könnyebben ment. And I believe that 99% of people will say that the one against the wall is easier. It's easier to make. És hát abban hiszünk, hogy 99% azt fogja mondani, hogy a falnál azért könnyebb. So we cannot forget that some of the function will be never achieved on the floor by our children because the way gravity works, which is on the bigger surface. Tehát nem lehet elfelejteni azt, hogy bizonyos funkciókat a padlón a gravitáció működése miatt soha nem lehet elérni. De a gyereket be lehet állítani, és ebben a helyzetben erősíthetjük a testét. Yes, and often thanks to the strengthening in a higher position, child is developing new skills in lower position, which is very rare to happen other way around. Gyakran előfordul, hogy a magasabb testhelyzetben történő erősítésnek köszönhetően a gyermek új képességeket fejleszt az alacsonyabb testhelyzetben, és ez ritkábban fordítva történik.
And now my child is standing alone, can walk independently. Can he, she still benefit from supported standing? Még egy nagyon jó kérdés, hogyha az én gyerekem tud állni, vagy járni önállóan, vannak-e neki előnyei az állításban? And this is my personal challenge many times to convince parents of children from level 2 or 3 of GMFCS to use standing frame. Ez a Márta személyes kihívása, hogy meggyőzni a második és a harmadik szintű GMFCS gyermekek szüleit, hogy használják az állítógépet. These children usually can do a lot or even everything, but the quality of the movement is lower than it should be. Ezek a gyerekek nagyon sok mindent, és néha mindent is meg tudnak csinálni egyedül, de a mozgás minősége csökken. Which means that they never stand symmetrically or in a good alignment with a proper weight bearing in all joints. Ami azt jelenti, hogy kb. Soha nem állnak szimmetrikusan, vagy jó testtartással, megfelelő súlyterheléssel minden ízületben. And we need to remember that how our children and we as well, how we use our body, that's how the body is developing, and that's how body will be shaped. És ezt tudnunk kell, hogy a gyermekek ahogyan használják a testüket, úgy fejlődnek is. Tehát olyan formája lesz a testnek, mint ahogyan használják. Standing frame in here might postpone some in time bone surgeries like the rotation of bones, postpone also pain in the joints from not proper weight bearing. Az állítógép időben elhalaszthatja a csontműtéteket, például a derotációs csontműtéteket és a nem megfelelő teherbírásból eredő ízületi fájdalmakat is. Not even mentioning the sensory experience it can give them, because many of these children don't even know what stand straight or don't lean to the side mean. Nem is beszélve a szenzoros ingerekről, amelyeket a gyereknek adunk, akik tapasztalat nélkül nem is tudják, hogy mi az, hogy állj egyenesen, vagy ne dőlj oldalra. Ez mit jelent? And now I'm here letting Tamara to say a few words and our special guest Jordan. Igen, van egy speciális vendégünk, Jordan, az ortopéd műszerészünk, de előbb még szeretnék mondani pár szót arról, hogy lehet kapni az állítógépet, mert ez is egy nagyon nagy és gyakori kérdés. Természetesen meg lehet venni, tehát mindenféle állítógép van a piacon. Vannak több lehetőség vannak alapítványok, akik segítenek a mozgássérült családoknak, gyűjtéseket szerveznek, és megveszik a gyereknek. Vannak állítógépek, amik fenn vannak a NEAK támogatási listán, azokat is érdemes megnézni, lehet, hogy az orvos felírja a receptre, és meg lehet kapni. És természetesen mindig ott van az egyedi méltányossági kérelem, hogyha olyan állítógép jó a gyereknek, ami pont nem szerepel a listán, akkor ezzel is érdemes foglalkozni, mert vannak pozitív válaszok, és vannak sikeres sztorik is. Meghívtunk Jordánt is, az ortopéd műszerészt, ahogy mondtam az előbb. Ő tud nekünk mondani arról, hogy ő milyen állítógépeket, nem is állítógépeket, hanem ő milyen megoldásokat tud nyújtani annak, aki szeretne állítani a gyermekét. Jordán? Igen, itt vagyok, nem tudom, hogy hall-e mindenki. Hogyha lehet egy kicsit hangosabban, az lehet, hogy jó lenne. Én egy kicsit halkan hallak, személy szerint. Halló? Igen. Igen, üdvözlök mindenkit. Tóth Jornán vagyok, nem tudom, szerintem elég sokan ismernek itt a jelenlevők közül, de ezen az esti órán is mindenkit üdvözlök. Jordan, we don't hear you. Why? You speak very, very quiet. Can you maybe put the phone closer? Mert hallja. Én hallom, csak halkan. Halkan, nem igen. Tudom, hogy miért, pedig maximumra van hangosítva nekem a... Aha.
kaptunk még Most egy... hallottok jobban? Igen, ez jobb, ez sokkal jobb, köszönöm. Jó, oké. Ortopéd műszerészként nekünk azért nem áll módunkba ennyi fajta variáció, mint ezek az állítókereteknél. Igazából mi egy ilyen összvér megoldást szoktunk alkalmazni, egy úgynevezett csípő vagy medencekosaras négykörsines állítógépeket vagy járógépeket szoktunk alkalmazni ilyen esetekben, amikor mondjuk nem megoldható egy ilyen állítókeretnek a beszerzése valamilyen úton, módon, vagy anyagi, vagy egyéb más okok miatt. Azt kell ezekről az eszközökről tudni, hogy ortopéd orvos vagy rehabilitációs orvos fölírhatja, még olyan gyermekeknek is, akik nem rendelkeznek közgyógyigazolvánnyal, akkor is a alkalmazott alkatrészeknek a mennyiségétől függően ilyen 5 és 15 ezer forint közötti önrésszel ezeket meg lehet szerezni. Akinek meg közgyógyigazolványa van, aznak persze természetesen ingyenes. Tehát azt az állam finanszírozza. De ahogy mondtam, ezek az eszközök, ezek nem adnak lehetőséget annyifajta pozicionálásra, mint ezek a keretek. Úgyhogy most magam ellen beszélek, de nyilván aki több ilyen pozicionálási lehetőséget akar a gyermekének, annak sokkal jobb, hogyha beszerez egy ilyen keretet, de akinek mondom nem áll módjába, és esetleg nincs is szükség ennyi állítási lehetőségre, annak tudunk készíteni olyan négykörsines, csípőkosaras vagy keretfűzős járógépnek nevezett eszközt, akár egy macitalpal, amivel egy fix állítást is meg lehet oldani. Hát itt a Sherbe itt már csináltunk olyat is, ahol ugye a Márta kérésére egy abdukciós helyzetben állítottuk a gyermeket, tehát akár erre is van lehetőség, de nyilván itt az eszköz elkészültéhez nyilván a megfelelő szakemberekkel való konzultáció szükséges, tehát nyilván a mozgásterapeuta, az orvos ajánlása alapján készülnek ezek az eszközök, attól függően, hogy mit szeretnénk elérni vele. Köszönjük szépen, Jordán. Nagyon szívesen. Akartam még kérdezni hozzá, hogy az oké, hogy nem lehet annyi sokféle beállítást megcsinálni ezeken a keretfűzős járógépeken, de biztos, hogy van olyan gyerek, vagy van olyan csoport, akinek ez a jó választás. Igen, én azt gondolom, hogy igen. Főleg az olyan gyermekeknek, akiknek nagyobb eséllyel lehet további fejlesztésekre is felhasználni ezt az eszközt, hiszen, mint ezt mondtam, ez igazából egy járógép, tehát adott esetben megfelelő fejlettségi szint elérésekor akár ugye a járás indítást, vagy különböző pozíciókat, járási pozícióknak a felvételt is lehet vele gyakorolni. Uh-huh. Jó, köszönöm. De mondom, mindenképpen ez megbeszélés, és nyilván a mozgásfejlesztők, vagy a mozgásfejlesztő szakembereknek, illetve hívjuk rehabilitációs tímnek a döntése alapján kell, hogy elkészüljön ez az eszköz. Igen, amit Márta is kiemelte, hogy itt egy egész csapat kell, hogy dolgozzon azon. Így van, így van. Hát a tankönyvben is így van megírva, tudjuk nagyon jól, azért maradjunk a realitás talán, hogy ez nem mindenhol van így,
de azért hála Istennek látom a fejlődést, úgyhogy egyre több helyen azért meg lehet találni azt az utat, hogy közösen tudjunk együtt dolgozni ebbe a teambe, a megfelelő szakemberekkel, és ez azt gondolom, hogy ezeknek a gyermekeknek a fejlődésében ez egy nagyon nagy előny. Igen, és ugyanúgy gondoljuk. Köszönjük szépen, Jordi, hogy csatlakoztál hozzánk. Nagyon szívesen, én köszönöm a meghívást, én is érdekes dolgokat hallottam, úgyhogy nagyon szuper volt. Örülünk. Do you have anything else to add, Márta? Yes. Okay. So I mentioned few articles, and I don't want to just say about them and not actually give access to them. So I would like to invite you to our page where you can search. For sure, in Hungarian it's called differently, but there is a more option. Find a group, and there is Sher Physiotherapy, where you can find files. And then tomorrow articles which I mentioned and many more will appear there, so you can have a look and even, I would say, dig deeper into this topic. Okay, tehát Márta említette a tanulmányokat, és nem szeretne, hogy csak így elmondja, hogy vannak is, és nem lehet őket megtalálni, úgyhogy létrehozta egy ilyen csoportot, amit meg lehet találni a mi Facebook oldalunkon, ezt a baloldali képet, a Sher Európai Rehabilitációs Központ, azt gondolom sokan ismeritek, és ott a More menüben meg lehet találni a csoportokat, és ez a csoport ehhez az oldalhoz tartozik, ott meg kell keresni ezt a Sher Physiotherapy-t, és holnap Márta oda fogja feltölteni ezeket a tanulmányokat, amiket említette, és amikben el lehet olvasgatni, hogy milyen pozitív hatással van az állítás a gyerekekre. And I also would like to add that this meeting will actually be available on our YouTube channel. So if someone wants to just listen to it again, or someone didn't manage to come today, I invite you to our YouTube channel to watch it again. Azt is szeretném Márta említeni, meg támogatom, hogy ugye a meetinget, ezt az előadást ezt felvettük, remélhetőleg, és felrakjuk a YouTube csatornánkra, úgyhogy később is vissza lehet nézni, hogyha valakinek még szüksége lehet rá, vagy el lehet küldeni valakinek, úgyhogy a YouTube-on meg tudják minket találni, Sher Európai Rehabilitációs Központ, azt hiszem, de linket csatoljuk arra is az eseménybe, és be lehet követni minket ott is. And now we welcome all the questions. I would like to ask everybody to put them in the chat, and then we will try to go through as many as possible. Tehát most lehet a chatbe beírni a kérdéseket, és megpróbáljuk minél többre válaszolni. I have one question that I see as direct message. I'm not sure if you see it or not. Okay. I will read it first in Hungarian, and then I will translate it to you, so it's clear for everybody. Mi az ajánlásotok azoknak a személyeknek az állításával kapcsolatban, akiknél tért-boka probléma is van, például nem kimozgatható a kontraktúra? So what is your suggestion for those persons regarding standing who has problem with knees or ankles, for example, contracture which is not movable? So there is a possibility to adjust some of the standing frames, to adjust also degree of knee flexion, but it also depends on how severe the contracture is. And I would say that probably before standing, if it's severe lack of extension, to plan with a doctor intervention, and also physiotherapy to make it as mobile as possible, then let's say surgery, and after that to stand. Tehát egyrészt vannak olyan állítógépek, amelyikben be lehet állítani a térflexiót is, de egyébként meg a probléma komolyságtól függ. Tehát, hogyha nagyon erős a kontraktúra és egyáltalán nem lehet kimozgatni, akkor gyógytorna és orvossal kell konzultálni, lehet, hogy valamilyen beavatkozás szükséges. Many times these contractures, they seem to be, I would say, fixed, but we had few children where it was written that they have contractures, but then we worked on the soft tissues and manually, and then the extension was possible to be achieved. And then standing frame is very good in keeping the effect of the therapy. Voltak olyan esetek is, amikor azt mondták, hogy nem kimozgatható a kontraktúra,
viszont a puha anyagok és a manuális kimozgatással sikerült kinyújtani az izmat, és ilyenkor meg az állítógép nagyon jó hatása van arra, hogy megtartjuk ezt a nyújtást, és nem engedjük, hogy visszakontraktúrjunk. Köszönöm szépen, nagyon szívesen. Köszönjük a kérdést. So another question, I think you see. Yes, I have a question. Maybe you can translate it. I see. So it's in English, so yes, translate it for everybody because I know. Okay. I will read it. I have a question, if I'm allowed. What about the assisted, supported standing for CP children with severe scoliosis? Tehát a kérdés a következő. Mit tudnál mondani a támogatott állításnak a gyerekeknek, akinek erős szkoliózisuk van? So this is very similar to children with hip dislocation. Usually children have gorset as well, and I would put these type of children in tilted position on a standing frame just to elongate, because scoliosis is one thing, but also probably there are contractures down in the legs. So to elongate body as much as possible, but not vertically, just tilted. And also to push for the surgery. Tehát ez is hasonló a helyzet a csípőficamos gyerekeknél. Lehet használni az állítógépet, de nem használjuk teljesen függőleges helyzetben, hanem döntött, tehát megdöntjük az állítógépet, és igazából itt szoktak lenni kontraktúrák a lábakban is, ezért fontos figyelni arra, hogy a lábak is minél jobb nyújtásban legyenek. Illetve a műtétet is figyelembe kell venni, vagy lehet tervezni. If I can add one more thing about the scoliosis, there is basically nothing to wait for, because when there is already severe scoliosis, and as long as obviously the child is in a shape to have a surgery, it should be done as soon as possible, because scoliosis is pushing on all internal organs, and the child slowly will have problems with breathing, with all the systems which we spoke about. Még egy dolgot szeretném által hozzáadni, hogyha nagy a szkoliózis, akkor igazából nincs mire várni, hogyha olyan állapotban van a gyerek, hogy lehet műteni, akkor műteni kell, mert a szkoliózis nyomja az egész belső rendszeret, a tüdő, a légzés nem működik jól, a vérkenigés, igazából minden, amiről beszéltünk a prezentáció elején. Oké. Látok még egy kérdést. Az állítás előtt érdemes átmasszírozni, átmozgatni a gyermek csípőjét, lábait. So the next question is if it's worth it before putting a child into standing frame to massage and make mobilization of the hips and legs. Of course, it's always whatever can help child to accept better the standing frame. Some children don't need it, and some children cannot manage standing frame without it. So mobilization, massage, even putting the weight in sitting is very, very much recommended. Természetesen, tehát mindent, ami segít abban, hogy a gyerek elfogadja az állítógépet, azt meg kell tenni. Tehát a masszázs is, és az átmozgatás és mobilizáció az mind jó lehet. Vannak gyerekek, akik ezek nélkül nem akarnak állni, vagy nem fognak állni. And if it's made regularly, every time we put child in standing, they will need less and less and less preparation. Hogyha ezt rendszeresen csináljuk, akkor minden egyesszer, amikor berakjuk a gyereket az állítógépbe, annál kevésbé szükségesek lesznek ezek a mozgások. Okay, I see another question from Zsófia. Együtt dolgozom egy olyan gyermekkel, akinek negatív tapasztalatai vannak a passzív kimozgatással és az állással, állítógéppel kapcsolatban. Nem szeret állni az állítógépben, lábfejeknél és térnél vannak deformitások, kontraktúrák. Hogyan tudnék neki segíteni? So this is a physiotherapist and she is working with a child who has negative experiences with passive mobilization and standing frame. He or she does not like to be in a standing frame and has deformities at the feet and at the knees and contractures. How can she help them? So that would be, for me, needed more, like I encourage this therapist to contact us maybe directly or after, or
after the live, because I would need more information. What was the negative experience? I know that some standing frames are very, I would say, aggressive, that the child is put in standing right away, vertically, which might cause trauma for some children. Tehát Márta azt javasolja, hogy inkább beszéljünk erről külön, mert több információra szükség lesz, és azt is lehetséges, hogy nem lehet egy ilyen kemény állítógépbe beállítani ezt a gyereket, mert traumát is lehet neki okozni. This is the one thing. And second thing, I would need to know which kind of equipment child have now, because many times it's just a matter of good AFO, which will secure the feet, and then putting a child in the first horizontal position and slowly getting into vertical. Tehát azt is tudni kell, hogy jelenleg milyen ortopédiai eszközök vannak ennek a gyereknek, mert lehet, hogy az egy szempont, hogy nem a megfelelő eszközöket használja, lehet, hogy az ortézis nem jó neki, fixen kell, hogy tartja a talpát. I'm sorry, I don't remember the last part you said. That we should gradually start from horizontal position and slowly put it more and more in standing. Put the child on standing. Fokozatosan kell kezdeni, tehát lehet, hogy inkább közelebb a vízszintes helyzettől kéne kezdeni, és fokozatosan jobban függőlegesíteni. Yes. Oké, nagyon köszönjük mi is a kérdést, és várjuk majd. Az elérhetőségeinket azt látta az előző szlájdon, de igazából a Facebook eseményben, ahol bejelentkezett, ott is szerintem meg lehet találni mindent. Oké, vannak-e még kérdések valakinek? Addig én szeretném említeni azt, hogy Jordánnal állandóan együttműködünk, és lehet őhozzá is kérni kontaktot tőlünk egyrészt, nálunk is lehet szervezni vele találkozásokat, meg konzultációkat, illetve az állítógépeknek egy részét, amit láttatok a szlájdokon, a dőlésszögbeállítás, meg az abdukciós állítógépek, azok nálunk a Sherben vannak készleten, úgy értve, hogy használjuk napi szinten a gyerekeinkkel. Úgyhogy, ha valaki ki szeretne próbálni, akkor szintén lehet kérni időpontot, és meg lehet nézni, ki lehet próbálni. I want to add one more thing regarding whole process of standing, putting child in standing position, especially children who never experience standing frame or standing in general. Még egy dolgot szeretném Márta hozzáadni olyan gyerekekről, akik soha nem álltak, akiknek nincsen tapasztalatuk, és akikkel szeretnénk elkezdeni az állítást. That we have here on our meeting few parents which know exactly what I will speak about, that sometimes it takes so much preparation that we have 2 hours of therapy, and we do electrostimulation, we do vibration, we do weight bearing, everything just for these 5 minutes on the end of standing. But I would say we try as much as possible. Sometimes it's not successful, but as much as possible, happy standing. And this 5 minutes, it really counts very much. Vannak itt ezen az előadáson is szülők, akik tudnak jól, hogy miről van szó. És néha nagyon-nagyon sok mindent megtesszük a gyerekkel, tehát 2 órás terápia, elektrostimuláció, vibrációs platform, mindenféle átmozgatások, csak azért, hogy a terápia végén 5 percet töltsön el a gyerek az állítógépen, de ez az 5 perc, ez boldog legyen, és ez mennyire sokat jelent neki, és számít neki, és segít neki. And the most important is how it will be continued at home. So we can do everything on the therapy, but if parents are not repeating it every day, each therapy we will have the same problem. So basically, parents do the hardest job by repeating every day with standing. And sometimes after 3 months, 4 months, the child who didn't manage to stand is totally fine in standing. És ugye a legfontosabb az, hogy mi történik a terápia után, mert a terápián lehet edzeni, meg gyakorolni, hogyha otthon nincsen folytatása, és nincsen gyakorlás, és nincsen állítás, akkor minden terápián ugyanaz a probléma lesz.
Viszont, hogyha a szülő otthon megcsinálja, ami nagyon nehéz munka és sokszor fárasztó, hónapok után nagyon jó eredményeket lehet elérni, és a terápiának is sokkal-sokkal jobb hatása van. Márta, you're here? Yes, I'm here. I didn't see you. Sorry. Okay. So I mentioned about the possibility to try the standing frames in our center, and I don't see any more questions coming. So we would for sure want to thank everybody for coming, and we hope to see them in person, or if there's any questions afterwards, we are also welcoming any questions. Nagyon szépen köszönjük mindenkinek, aki eljött ma este és meghallgatott minket. Hogyha még lesznek kérdések, akkor lehet minket keresni, lehet írni e-mailt, lehet írni Facebookon, igyekszünk minden megkeresésre válaszolni. Nagyon szépen köszönjük, és köszönjük. Thank you very much. És szép estét kívánunk mindenkinek. Good night. Köszönjük.